dicsértessék! Villámvideó folyt köv tovább, még mindig motorkerékpárt javítunk szüntelenül reggeltől estig, estétől reggelig. A mai alanyunk egy GSR 600. Őnála mindent is át fogunk nézni, szokás szerint nagy szerviz, frissen vásárolt motorkecske. Annyi volt a panasz, ugye, amit észrevett az ügyfél, hogy az első villa az elfosta magát, éppen azt mókoljuk, azt is, de ugye, hadd ne mondjam, hogy itt már szereltek előttem. Jól látszik, hogy be volt ragasztva a csavar. Ez a csavar ugye ide a villa csizmába jönne bele, és akkor ide menetelődik ebbe a csőszerkezetbe. Nagyon sok motorkerékpárnál itt ellent lehet fogni, őnála nem lehet ellent fogni, és ez egyszerűen nem jött ki, tehát le kellett fúrnom, mert az a barom arcú belemenetrögzítőzte, nem tudom mi a fasznak kell belemenetrögzítőzni, az, hogy a következő szerelő szopjon egy fél délelőttöt. Ennek ilyen patikáú, ilyen finoman kell beletekerődni, meg ilyen finoman kell kitekerődni, azért van itt a rézalátét, az megakadályozza, az tömít, az megakadályozza, hogy kifoljon belőle a teleszkópolaj, erre ez a barom arcú beleragasztotta. Ennek ilyen szépen ki kell jönni, természetesen az óván ehhez a fajtához már nem lehet kapni csavart. Na most én szergubáltam egy ilyen imbuszfejű csavar, de ugye ez speckó csavar, mert ennek a fejátmérője nem olyan, mint a hagyományos csavaroknak, úgyhogy le kellett esztergálnom, és most már patika jobb, mint az új. Mondjuk biztos, hogy jobb, mert jobb anyagból van, tehát hangsúlyozom megint, amikor ide belerakott a bunkó, akkor nem kell bemenetrögzítőzni, le kell húzni, nyomira, az kész. És akkor a következő talán szét is bírja szedni. Na, itt a szelepeket már beállítottuk. Feltűnt nekem, de mondtam is a ügyfélnek, hogy nagyon halk ez a motor, hát olyan hangja volt, mint a villanymotornak, ugye van nekem ilyen fülhallgatós maraságom, néztem a szívó oldalt, itt a kipufogó oldalt, hogy milyen hangok jönnek ki belőle. Hát itt a kipufogó oldalból semmi hang nem jött ki, mint említettem, az a rosszabbik, de be is igazolódott, mert a kipufogó sor az elfogyott, a szelephézag teljes mértékig elfogyott, aki nem tudná, ugye befele 15, kifele 25-nek kell lenni, kifele volt, ahol volt 16, 15, 14, tehát totál elfogyott a kipufogó szelep. Ugye ott magasabb a hőmérséklet, nagyobb szelephézagot kell neki adni, ugye, mert amikor hőmérséklet által kitágulnak itt a szelepszártól kezdve minden szírszár, természetesen az hézag, az összébb fog ülni, és ugye ő, hogyha már annyira alacsony, kicsi neki a kipufogó oldali szelephézag, akkor kibír támasztani, de akár a szívói is kibír támasztani, és ugye akkor jön az, hogy beég a szelep, leszakad a szelepszár, bla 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 bla, meg minden is. Bár mondjuk azt már az észre lehet venni, amikor benyit a szelep, mert ugye onnantól kezdve a nyomás abban a hengerbe megszűnik létezni, és azt azért már lehet érzékelni a motorkerékpárnak a teljesítményén is. Na, úgyhogy ezt csináljuk. Egyedül, amit nem kell benne cserélni, az az olaj, de lehet is látni, hogy 7100-as 10V40 motul van benne, azt hagyjuk benne, mert azt mondta az ügyfél, hogy azt frissen le van cserélve, úgyhogy de azon kívül ugye levegőszűrő, gyertya, hűtőközek, fékfolyadékok, mindent is le fogunk cserélni, meg ugye megcsináljuk ezt a elbaszott teleszkópot. Most már sima ügy, el kell mosni, és akkor mehet össze az új szívelinggel, új olajjal. Jó, úgyhogy ennyi röviden erről a GSR 600-asról. Hát még már az injektort is elmókoljuk, meg természetesen injektor szinkron lesz rajta, és akkor
Ja, meg még hátsó dobozkonzolt kért az ügyfél. Dobozzal, az is meg van már rendelve. Hozott hozzá a bukócsövet, majd még a bukócsövet is feltesszük, meg még egy-két dolgot megcsinálunk, ezt már kicserítük, kapott 2 új kormányvégsúlyt. Hát ilyen apróságok még azért vannak vele, ugye a féknyeregeket elmosni, meg etc. de ugye fékbetét, jó féktárcsák jók, úgyhogy jelen pillanatban itt tartunk. Na, köszönöm, hogy néztetek, sziasztok!